Szeretettel köszöntöm Önöket, köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceán túlról résztvevőket is. Nagyon örülök, hogy megtiszteltek minket jelenlétükkel a Problem Prevention Holding, röviden a PPH, a Hunon Trade részvénytársaság, a Nyílt Akadémia és a Tanoda 2000 Kft. Közös rendezvényén. Én Barta Tusek Nibolya vagyok, PPH egyik igazgatója. Barta Tusek János vagyok, szintén PPH igazgató. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki tegez egymás kortól nemtől függetlenül. A mai képzésünket a legnagyobb tudású és tapasztalatú mesterkócs és boldogság specialista, a szervezetünk alapítója és vezetője fogja tartani. Ő az egyik legelismertebb mesterkócs, személyiség és képességfejlesztő szakember. 84 óta Budapesten él családjával. Feleségével Mariannal kiegyensúlyozott boldog családi élete van. Két fiúgyermeket neveltek fel. 87 óta foglalkozik emberekkel. 91-től szervez embereket, és azóta van saját szervezésű csapata. 93-tól vezet embereket. Több pénzintézet vezetője volt a múltban. 1996-tól kezdett a spiritualitás felé nyitni. Jelenleg Magyarország egyik legnagyobb független spirituális szervezetének a vezetője. Irányításával a PPH 4 különböző területen lett piacvezető. Nincs még egy olyan ember Magyarországon, akinek a vezetésével 4 különböző területen lett egy szervezet piacvezető. Vezetésével már több százezer ember vett igénybe valamilyen életjobbító lehetőséget. Személyesen eddig sok tízezer ember képzésében és vezetésében vett részt. Ő nem egy olyan tanító, aki úgy akar az embereken segíteni, hogy az élete közben romokban hever. Csak olyan dolgokat tanít, amit használ is. A 87 óta szerzett kivételes tapasztalata és hatalmas eredményei tették őt különleges tudású és képességű emberré. Szedlacsik Miklós úgy lett neves magyar tanító, kiváló előadó, illetve motiváló, hogy átlagemberként hatalmas kitartással és lelkesedéssel érte el eredményeit. Szerezte meg egyedülálló tapasztalatait és tudását. Az élet vezette a mostani útjára. 16 óta ismerjük személyesen. És látom, hogy jó példát mutatnak ezen a területen is. Kötelességtudat és felelősségteljes tanító. Ebben is példát mutat számunkra. Az évek során meggyőződtünk arról, hogy követendő példa a számunkra. Szedlacsik Miklós, a vezetőnket, a teremtője, jó Istenet több különleges képességgel is megáldotta. Mindig az élet mélységét érintő kérdések foglalkoztatják. Gyakran fordulnak hozzá tanácsért, mivel a kisugárzásában benne van, hogy érzékenyen érinti a legkülönfélebb emberi problémák, amikre igyekszik mindig megfelelő megoldást találni. Mivel objektív tud maradni a problémákkal szemben, ezért mindig megfelelő tanácsot tud adni a hozzáfordulóknak. Céljait általában úgy tűzi ki, hogy azok egyben valami nála is magasabb eszme megvalósulását szolgálják. Teljesen másfajta nézőpontból látja az élet dolgait, mint a legtöbb ember. Mivel látja az összefüggéseket, ezért többnyire értelmetlennek látja az emberek közötti ellentéteket is. Az emberek felé teljesített szolgálat az egyik alapeszméje az életének. Képes háttérbe szorítani a saját akaratát és egyéni érdekeit annak érdekében, hogy mások életén segíthessen. Ezt az erőt úgy tudja használni, hogy nem csak egyénileg segít, hanem tömegesen juttatja el segítséget az emberekhez, így csodákra képes. Olyan eszmék vezérlik az életét, amik emberek millióinak életét változhatják meg örökre. Tudásával, emberek fejlesztésével, tapasztalataival, előadásaival, továbbá egyéb munkáival segíti az embereket, hogy sikeres és boldog személyekké váljanak, akik megtanulnak szeretetben élni és használni mindazt, ami bennük rejlik. Ezáltal megvalósíthassák vágyaikat, szenvedéllyel követhessék céljaikat. Céljai között szerepel, hogy a Nyílt Akadémia legyen a világon a legnagyobb tudását adó szervezet, továbbá az, hogy akikhez eljutnak tanításai, szeretetben, egészségesen és boldogan éljék az életüket. Küldetése az emberek lelki fejlődése egy olyan szintre emelése, hogy képesek legyenek szeretetben, békében és boldogságban élni azért, hogy bekerülhessenek az aranykorba. Szeretném megkérni vezetőnket, Szedlacsik Miklós mesterkócs, hogy jön és tartsa meg a mai képzést nekünk. Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Mennyire vagytok elégedettek azzal, ami jelenleg folyik a világban?
Na most képzeljétek el, az emberek szerintem azt hiszik, hogy már javulni fog a helyzet. Tényleg azt hiszik. Észrevettétek? Hát azt gondolják, hogy ugye most már megszűnik ez az egész, nem lesznek ilyenek. De nem figyelnek arra, hogy veszélyhelyzet van még. Tehát tavaly ilyenkor még válsághelyzet volt. A válsághelyzet az gyengébb a veszélyhelyzetnél. A veszély az a legrosszabb helyzet, ha jobban megnézzük. Tehát ugye a veszélyhelyzetben lehet olyan intézkedéseket hozni, ahol nem kell kérni a parlament véleményét, hanem lehet ilyen a kormány által gyakorlatilag ilyen diktatórikus kormányzást eszközölni, mint amit csinálnak is. Tehát ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag a parlament semmiben nem szól bele. Most lesz hamarosan majd ugye egy meghosszabbítás, valamikor szeptember közepén, ahol valószínűleg a parlament, mivel kétharmados többsége van ugye a kormánynak, ezért valószínűleg a parlament a veszélyhelyzetet ugyanúgy meghosszabbítja, 3 hónapra, mint eddig csinálta, és azon belül bármikor, nem tudom, figyeltétek-e, hogy a rendeleteket hogy módosították. Azokat a szigorú rendeleteket, amik voltak egész novembertől júniusig. Nem tudom, láttátok-e a közlönybe, hogy módosították. Tudod, mit csináltak? Fogtak, és jogszabály pontokat egyszerűen fogták, megmaradt a pont, és kivették a szöveget. Az a módosítás. Tehát az összes pontot meghagyták, és fogták a szöveget, kiszedték. Ami azt jelenti, hogy a szöveget bármikor oda, ahogy kiszedték, oda vissza lehet helyezni. És onnantól nem kell újra fogalmazni semmit, hanem simán azt a szöveget oda beszúrják, ugyanúgy, ahol volt. És onnantól kezdve érvényben van újból mindenféle olyan határozat, ami volt novembertől egészen május végéig, vagy június, mit tudom én meddig. Emlékeztek? Tehát nagyon érdekes, mert én még előtte ilyeneket nem láttam. Tehát nem láttam olyat, hogy ott hagytak egy törvény, vagyis hát egy jogszabálypontot, érted? Hanem fogták, hogyha változtattak valamit, akkor kiszedték azt a pontot, megszűnt, vagy hozzáírtak, de itt most nem erről szól a történet, hanem ott van, hogy mit tudom én, 42. paragrafus, csak most mondtam valamit, és hiányzik a szöveg. Utána van egy 43. paragrafus, ahol szintén hiányzik a szöveg, utána egy 44., ahol szintén hiányzik a szöveg, csak most mondtam valamit. Ilyen, én még nem láttam előtte ilyet, sose. Csak most ebben az időszakban. Ami annyit jelent, hogy ahogy kivették, úgy vissza is lehet rakni. Szóval, ha valaki... Tehát, és ez nem pessimizmus vagy optimizmus, nehogy azt higgyétek. Tehát ez tény, ez van. Na most ugye miért nincs nálunk még ugye szigorúbb korlátozások? Hát mert itt jönnek mindenféle államfők, meg pápa, meg ilyenek. Érted? Aztán most az alatt nincs. Meg utána lesznek még mindenféle milliárdosok jönnek Magyarországra, ugye lesz valami vadászati világkiállítás, vagy mi az össz, arra mindenféle milliárdos jön, és hát még akkor se lesz. És nem tudom, látta-e valaki azt a reklámot, hogy a tévében csinálják ezt a reklámot, most is fut, hogy valamit, ami milyen szakember mondja, hogy mindenki oltassa be magát, akik még nem oltatták be, mert azok, akik beoltották magukat, ott 1% az, aki elkapja a Covidot. Na most, de én úgy tudom, hogy Magyarország lakossága az, hát úgy kb. 9,5 millió. Mert a többiek ugye kint laknak.
Tehát már nem vagyunk 10 millióan. Ha annak az 1%-át megnézzük, az 95 ezer. Nem azért, de nem volt a nagy, tehát január-februárban volt a csúcs a Covid-ban. De akkor nem volt 95 ezer megbetegedett. Érted? Tehát még egyszer, a csúcsban nem volt 1% megbetegedés. Miről beszélünk? Nem tudnak az emberek már számolni se? Nem jártak iskolába? Nem tudják, hogy az 1% mit jelent? Tehát a legnagyobb Covid-járvány idején nem volt beteg a lakosság 1%-a, könyörgöm. És simán megetetik ezt az egyszer, milyen kicsi szám az a 100-ból egy, hát milyen kicsi szám. Simán megetetik a tömegeket. Érted? Hát szóval egyszerűen szó szerint hülyének nézik az embert. Hát de ennek akkor biztos van valami alapja, hogy hülyének lehet nézni az embereket, nem? Mert lehet, hogy hülyék. Hát akkor nézhetik hülyéknek az embereket, ha bebizonyították az emberek, hogy hülyék, nem? Hát ha nem bizonyították volna be, hogy hülyék, akkor nem lehet őket hülyének nézni, nem? Na mindegy, szóval érdekes. Érdekes, mert nekem ez rögtön, egy ilyen reklámot láttam, vagy kettőt, de az első név föltűnt. A másodiknál már mondtam a nejemnek is. Rögtön, hogy milyen érdekes ez. Jó, szóval lényeg az, hogy érdekes világunk van, és még egy darabig ilyen érdekes világban fogunk élni. De miért? Hát nagyon egyszerű, mert kiválasztódás van. Mire van kiválasztódás? Hát most gondold végig, ha most te lennél az Atya Úristen, bár van, aki annak képzeli magát, már nem hiszem, hogy itt ül olyan a teremben, de biztos, hogy vannak olyan emberek, akik annak képzelik magukat, hogy ő az Atya Úristen, na mindegy. Szóval gondold el, te lennél az Atya Úristen. És azt mondanád, hogy no nézzük, hogyan is működik ez az emberiség. Vajon ez milyen sorsra érdemes? Jelenlegi állásában. Az emberiség milyen sorsra érdemes? Vajon te mit mondanál? Komolyan gondold végig, mit mondanál, te lennél az Atya Úristen? Azt mondanád, hogy hát ezek ilyen szépek, aranyosak. Nyugodtan hagyj hűljenek tovább. Nem baj nekik. Nyugodtan játszanak Istent. Bár nem istenek, de azért hagyj játszanak. Mit szólnál az egészhez? Tehát milyen sorsra érdemes a jelenlegi emberiség? Tehát így, ahogy van, tokkal vonóval. Tehát ugye mik vannak a világban? Nézz körül. Látsz vallásokat. Mit csinálnak a vallások? Tökéletesen megosztják az embereket, nem? Na jó, akkor nézz körül a világban tovább. Mit csinálnak a politikai pártok? Hát akit még nem osztottak meg, azt is megosztják, nem? Mit csinálnak az oltás? az nem valami párt, vagy valami, de már mondhatjuk, hogy az is csoportosulás. Mert vannak az oltottak, meg az oltás nélküliek, nem? Akkor lehet akár családon belül is összeugrasztani őket, nem? Hát és szerinted egy emberiségnek megosztottnak kell lenni? Tehát most nézd meg isteni szemszögből. Tehát milyen az Isten? Az Isten jó és igazságos, nem? Legalábbis a jó Isten. Tehát a jó Isten az Isten, tehát a jó Isten az igazságos, bölcs, nem? És jó. Tehát mit jelent az, hogy jó? Nagyon egyszerű. Arra lehet mondani, hogy jó, ami szeretet alapon működik, nem? És minél nagyobb szeretet alapon működik, az a dolog annál jobb, nem? És minél kevesebb
szeretet alapon működik, minél kevesebb benne a szeretet, annál rosszabb az a dolog, nem? Tehát talán így lehetne legkönnyebben ezt meghatározni. Na most, ha ezt megnézed, akkor ugyanígy működik egy jó Isten, akkor nyilván minél nagyobb szeretet alapon működik, nem? Nem így kellene lennie? És ez biztos, hogy így is van. Na most onnantól kezdve gondold végig, hogy a jó Isten azt szeretné, hogy az emberek a világban megosztottak legyenek. Hát ha valaki azt mondja, hogy a jó Isten azt szeretné, hogy minél jobban megosztottak legyenek az emberek, én erre csak azt mondom, hogy te hülye barom vagy. Oké? Én nem tudok erre mást mondani. És nem kérek tőled elnézést. Oké? Tehát gondold végig, ha a szeretet alapon nézünk az emberekre, akkor csak az egység működik. És a széthúzás nem. Tehát semmilyen közösség, faj nem él túl, ha nem egységes. Világos, ez egy alaptézis. Mondom, ez egy alaptézis. Minél nagyobb a széthúzás egy közösségen belül, annál rövidebb annak a közösségnek a túlélése. És bármilyen közösségről beszélünk, ott van benne az egyén. És a közösség túlélése az nagy mértékben befolyásolja az egyén túlélését. Most gondold végig, a legtöbb embernél számít, hogy hol dolgozik. Mármint, hogy ott keres-e pénzt, nem? Mert sok ember dolgozhat úgy, hogy nem keres abból egy vasat se, csak dolgozik, nem? Te is, meg mindnyájan szoktunk úgy dolgozni, hogy nem keresünk belőle egy fillért se, csak dolgozunk, nem? Nem a munkahelyen, hanem mondjuk otthon. Például a takarítasz, azért fizetnek neked? Mármint ha otthon takarítasz. Már már hallottam ilyet, hogy valaki fizetett azért. mert otthon takarított mondjuk a párja, és akkor a párja fizetett neki. Tudod? Lehet, hogy természetben például. Bár lehet, hogy ezt pároknál be kéne vezetni egyébként. Ha valamit megteszel a párodnak, akkor a párod természetben fizet. Nem? Szóval lényeg, lehet, hogy javítana a párkapcsolatokat. Nem kellene őket coachingolni, tudod? Szóval lényeg az, hogy gondold végig, hogy mondom, ez egy alapszabály, hogy minden közösség, hogyha az egység megbomlik, idő kérdése, hogy meddig marad fenn. Hát nyilván minél nagyobb közösségi egységről van szó, annál hosszabb a felbomlási idő. Minél kisebb közösségi egységről van szó, annál rövidebb a felbomlási idő. Lásd párkapcsolat. Ha párkapcsolatban megbomlik az egység, az is egy közösség, a párkapcsolat. Ha párkapcsolatban megbomlik az egység, elég hamar szét szoktak esni a párok. Mármint a kapcsolatuk. Érted? Nyilván az emberiség az nem egy kis közösségi egység, hiszen 8 milliárdan vagyunk. És akkor sem kicsi volt, mikor mondjuk az emberiség még csak 10 milliós volt. Mert valahol ott kezdődhetett a megosztás. Mert addig ugye a Földön egység volt. Tehát például ott kezdődött az egység, hogy nyelvi egység volt. Tehát nem csak nézetben volt egységesség, hanem még a nyelvükben is egységesen beszéltek az emberek. És akkor avval kezdődött a széthúzás, tehát az egység megbontása, hogy elkezdtek más nyelvet bevezetni, más nyelveket bevezetni. Majd utána folytatták a vallásokkal,
folytatták a politikával, stb. De lényeg az, hogy mondom, ez egy általános szabály. Minden közösség szétesik, és nem él túl. Tehát nem él túl. Tehát a párkapcsolat akkor él túl, ha az működik. Világos ez? Ha szétmennek a párok, tehát elválnak egymástól, elválnak az útjaik, akkor az a párkapcsolat nem élt túl. Világos ez? Tehát egy közösség a bomlasztás miatt szétesik, akkor az a közösség nem élt túl. Ha az az emberiség a bomlasztás miatt szétesik, akkor az emberiség nem él túl. Világos ez? És az mi van akkor, az emberiség nem él túl? Az azt jelenti, hogy meghal, eltűnik az emberiség. Érted? Ilyen formában itt nem él tovább. Világos ez? Nem politikai formában, hogy mit tudom én, nem demokrácia lesz, hanem akkor ez lesz, vagy az lesz. Nem, maguk az emberiség, maguk az emberek halnak meg tömegesen. Tehát nem ez az első emberiség, ugye tudjuk jól itt a Földön, hanem a hetedik. Hetedik ember, és hova lett az első hat? Nem élt túl. Felbomlott az egység, és nem élt túl. Tömegesen, legtöbb esetben hirtelen meghaltak, érted? A hirtelen az azt jelenti, hogy pár órán vagy pár napon belül. Meghaltak milliók, vagy akár milliárdok. Érted? Tehát így tűntek el az emberiségek a Földről. És mindig úgy kezdődött bármilyen emberiségnek a túlélésének a vége, tehát az életüknek a vége, magának annak a társadalomban, akkori emberiség, mint társadalomnak, úgy kezdődött a vége, hogy elindult a megosztás. Na most, ha megnézed, ezek a megosztások elkezdődtek több ezer éve, de mivel nagyobb a létszám, tehát nagy a létszám, ugye ezért még vagyunk, de egyszer ennek vége van, és a vég az itt kopogtat az ajtón. Tehát vagy az emberek elkezdenek egységbe tömörülni, érted? Vagy megyünk a levesbe, hát ennyi. Tehát itt egyetlen egy megoldás van az egységre. Tehát egy ember akkor képes egységben lenni más személyekkel, vagy személlyel, ha van arra irányulnak, tehát egy, van közös céljuk. Tehát addig vannak egységben, míg van közös céljuk. Kettő, hasonlóan gondolkodnak. Nem azt mondom, hogy azonosan, hasonlóan. A legfontosabb kérdésekben azonosan, érted? Tehát a legfontosabb kérdésekben azonosan gondolkodnak. Na most ahhoz, hogy két ember közös célokat állítson föl, én most csak két emberről beszélek, közös célokat állítson föl, azon túlmenően, hogy képes legyen arra, hogy a célokon kívül terveik is legyenek, közös terveik, együttműködésük is legyen. Na most ezeket ugyan már kérdezem én. Tehát én még nem láttam olyat, hogy valaki úgy tervezne, úgy tudna tervezni, hogy nem tanulta. Nem úgy születünk. Nem úgy születünk, hogy a tervezés tudásával rendelkezünk. Nem így születünk. Az együttműködés. Én azt tudom, hogy úgy születtünk, hogy együtt tudunk működni, de az együttműködések, ha megfigyelted még a kisgyerekeknél is, konfliktust okoznak. Bár én láttam példaként, szerintem te is láttad már példaként, hogy két gyerek, kisgyerek milyen hamar össze tud veszni, és milyen hamar ki tud békülni. És láttam már olyat, hogy a gyerekek összevesztek, és mind a két szülő a saját gyerek
nem úgy értve a két külön-külön szülőpár, tehát két idegen gyerekről van szó, és a két különböző szülő, aki ugye a külön édesanyja volt az egyik gyereknek, külön édesanyja a másik gyereknek, és gyorsan mind a két gyereknek a saját anyja a saját pártjára kelt, jól összevesztek ezen, utána akár napokig, hetekig, vagy hónapokig, vagy akár évekig nem beszéltek egymással, úgy összevesztek, azt a gyerekek még aznap bőven kibékültek. Tehát ilyet biztos, hogy láttál. Na most, de te már nem gyerek vagy, hanem felnőtt. És te az a kategória vagy, hogy vajon, hogyha valakivel összeveszel, milyen gyorsan békülsz ki? Mondjuk avval a tempóval ki tudsz békülni, mint mondjuk ahogy a gyerekek ki tudnak békülni? Tehát hányszor láthattál gyerekeket összeveszni, és ami egy óra múlva, vagy egy fél óra múlva, mint a mi se történt volna, vagy negyed óra múlva, mint a mi se történt volna. Érted? Na, emberek ilyen gyorsan ki tudnak békülni? De vajon miért nem tudunk ilyen gyorsan kibékülni? Mert megöregedtünk, mi? Mert még fiatalok. Nem. Nem. Nagyon egyszerű. Mert minden ilyen esemény, ami haragot vált ki, az emlékeztet valamilyen olyan gyerekkori eseményre, ami ahhoz a haraghoz hasonló, tehát egy másik harag, csak gyerekkorban történt, kisgyerekkorban történt, és ez az emlékezés körülménye, ez hasonlít a jelenlegi körülményhez. És az a múltbéli esemény nem hagyja, hogy csak úgy simán túllépj ezen a dolgon. Tehát ha megnézed, valakivel jól összeveszel, főleg ha minél közelebbi az illető, mármint közelebbi hozzátartozó, vagy ismerős, vagy rokon, annál inkább mit csinálsz? Azt csinálod, hogy megtörtént az esemény, és utána a gondolataid ott maradnak azon az eseményen. Már eltelt lehet egy óra, de még mindig a gondolataid ott járnak. Vagy eltelt egy nap, de még mindig ott járnak a gondolataid. Vagy eltelt egy hét, és még mindig ott járnak a gondolataid. Érted? És tudod miért? Azért, mert nem hagyja a múltbéli történés, hogy visszazökkenj a jelenbe. Nem az az esemény nem hagyja, ami megtörtént, hanem azok az emlékképek, amik feljöttek az elmédben annak a történés hatására. És egyszerűen ott tartanak a múltban. És mit csinál olyankor az ember, mikor összeveszik valakivel? Mit csinál? A másikat hibáztatja. És ráadásul még sokszor csinálja az ember azt, hogy igazolásokat gyárt saját magának. Nem? Na most a kisgyerek, akikkel nem történtek még, vagy a kisgyerek, akivel még nem történt ilyen esemény, az nem csinál ilyeneket. Az nem kezd el igazolásokat gyártani, nem kezdi el hibáztatni a másikat. Annak nincs múltbéli negatív történése, ami ott tartaná a figyelmét az eseményen. És az illető gyerek, kisgyerek simán túllép rajta, és te felnőttként nem tudsz túllépni. Nem tudom, mennyire volt világos, amit elmondtam, de így működik az ember. És minél több negatív történés történt veled, ami hasonlatos bármilyen negatív eseményhez, ami a jelenben történik, az emlékeztet nem tudatosan, tehát nem tudatosan emlékszel rá, hanem az elméd egy olyan része kezd emlékezni ezekre a múltbéli eseményekre, amelyik ott tartják a figyelmedet azon a dolgon.
És minél több negatív eseményhez tud kapcsolódni az a dolog, mert sok esemény történt veled, annál inkább nem tudsz szabadulni annak a hatásától. Érted? Na most kérdezem én, hogy ez a normális működés, így kell működni az embernek, vagy meg kellene tanulni, hogy ne így működjünk. Meg kellene esetleg úgy tanulni a működést, hogyha valakivel mondjuk vitád lenne, akkor mondjuk ugyanúgy, mint a gyerekek, a kisgyerekek, mondjuk 10 perc múlva már, mint ami se történt volna, úgy tudtok együttműködni. Nem ez lenne a normális? Tehát biztos, hogy az a normális, hogy haragudtok egymásra órákat, napokat, heteket, hónapokat, éveket, akármennyit. Vagy hány olyanról hallottál már, hogy évtizedekig nem beszéltek, mondjuk akár testvérek egymással. Vagy akár gyerek szülő nem beszélt éveket vagy évtizedeket egymással. És ez a normális. Nem kellene az embernek azt tudni, hogy hogy lehet ezt megoldani az életében? Tehát akkor nem fontos a tudás. És az emberek mindent tudnak. Ezeket a helyzeteket is meg tudják oldani. Jó kérdés, nem? Hát az embernek van egy nagyon nagy problémája. A legnagyobb probléma, ami létezik, nem a problémák a problémáit, nehogy azt itt, hanem az a problémánk, hogy van egy olyan fajta része az elménknek, az elménk az egy kerek egész, és annak az egyik fele olyan működést generál, ami nem egy emberhez méltó. Érted? Tehát nem egy értelmes emberi lényhez méltó. Márpedig az ember alapvetően értelmes emberi lénynek született, ritka kivétellel. Tehát mi gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy szinte mindenki. Tehát mit tudom én, 1/100 000 vagy 1/10 000, amelyik nem. Mert megbomlott elmével született, de az ritka. Tehát ritka. Tehát a legtöbb ember az nem megbomlott elmével született. És onnantól kezdve van egy olyan fajta működésünk, amely gyűjti az információt, és ha minél több negatív információt begyűjtött, az illető annál rosszabbul működik az életében. És ha ezt nem tudja megtanulni az ember, kezelni, akkor soha nem tud egységben működni. Érted? Na most, ha nem tanulunk meg egységben működni, akkor ennek az emberiségnek itt a vége. És fuss el véle. Érted? Tehát ennek az emberiségnek csak egy útja lehet, hogy szépen, fokozatosan megtanuljuk kezelni ezt a fajta elmerészt. Érted? Megismerjük a működését, és elkezdjük kezelni. Ami azt jelenti, hogy gyakorlással, odafigyelve figyelünk arra, hogy minél kevésbé működjön ez az elmerészünk, ez az elme felünk, amelyik ezt a hatást okozza. És lényeg az, hogy az ember erre képes, hogy megtanulja, nem könnyű feladat. De egy olyan környezetben nem lehet megtanulni, hogyha csak olyan emberekkel találkozol, akik állandóan emiatt az elme működésük miatt, negatív elme működésük miatt bekattannak. És bekattintanak ezáltal téged is. Érted? És akkor hazamész, és otthon bekattintod mondjuk a gyereket is. Vagy bekattintod a párodat is. Vagy bekattintod az anyósodat is. Stb. Érted?
Azért, mert téged bekattintottak. Tehát az ember egy olyan környezetben, ahol ez a bekattintásra az emberek figyelnek, hogy ne kattanjanak be, vagy olyan helyzetben vannak, olyan állapotban vannak, hogy nem jön létre ez a bekattanás, mert ennek is megvannak a szabályai, akkor az illető tényleg tud odafigyelni az életére, és tényleg tud fejlődni, érted? Mert az a baj, hogy minél többet bekattan valaki, annál inkább nem tud fejlődni. És ha az ember segítségre szorul, mondjuk ezen a téren, akkor kapjon segítséget. Tehát egy olyan közösség, ahol az ember segítséget is kap. Tehát ezt egy olyan közösség nélkül, ahol az ember tanul, ahol az ember segítséget kap abban, hogy ne kattanjon be, tehát ez több szempontból is segítség, mert például az is egy segítség, hogy energiával töltődsz föl, és jobb állapotba kerülsz, ami által addig, míg jobb állapotban vagy, elkerüled a bekattanást. Világos ez? Tehát most mondok példát erre, hogy értsétek. Van mondjuk egy házaspár. És vannak olyan dolgok, amit nem tudnak egymással megbeszélni, mert fölhozzák azt a témát, és tudni, hogy veszekedés lesz belőle. Ismerős ez a dolog, drága hölgyeim és uraim. Főleg pároknál. De ha elmentek egy olyan helyre, ahol baromi jól érzitek magatokat, és fölhozzátok ezt a témát, akkor lehet róla beszélgetni, és nem kattantok be. Érted? De otthon nem tudtok róla beszélni, mert bekattantok. Tehát amikor az ember jó állapotban van, akkor elő tudja idézni azt, hogy ne kattanjon be. De azt látjátok, hogy az emberek többsége olyan környezetben van, amely jó állapotú. Tehát, hogyha megnézed, eljössz egy rendezvényre, egy PPH-s rendezvényre, és egy külön világba csöppensz. Nem így van? Újak, hogy érzitek ezt a külön világot, akik most vannak itt először? Nem azt látjátok, egy más világba csöppentetek? Ahhoz képest, ami szanaszét van a világban. Tehát egy olyan helyen az ember nyilván jobb állapotba, ahol energiával töltődik föl, stb. Jobb állapotba kerül. És ez csökkenti a bekattanást. De ha nem vagy olyan környezetben, akkor nincs, ami megakadályozza, akkor egy dolog akadályozhatja meg, a tudásod. A tudást mindig, hogy tudjad használni, gyakorlás alapján tudod elsajátítani. Tehát hiába tanulsz bármit, ha nem gyakorlod, az a tanulás, az kidobott idő és energia. Na most gondold végig, melyik a jobb? Az, hogy rendszeresen valami mindig bekattansz? Vagy az, hogy megtanulod ezt kezelni? Melyik a jobb? Mi lenne jobb a környezetedben lévő embereknek? Gondold végig. Az lenne jobb, hogy rendszeresen bekattannak valamin, vagy az lenne jobb, hogy egyre kevésbé, és végül megtanulnák kezelni ezeket a bekattanásokat. Magukon természetesen. Tehát az ember elsősorban saját magát tudja megváltoztatni. Mást elég nehéz változtatni, nem? Főleg, ha ő nem akarja, próbáld már megváltoztatni. Nem tudod. Szóval lényeg az, hogy olyan tudást nyújtunk az embereknek, ami által ezeket a, ami előidézi a széthúzást, előidézi azt, hogy
szemben álljanak az emberek. Érted? Ezt tudják az emberek kezelni. Érted? Ha az emberek elkezdik kezelni az ilyen szembekerüléseket, sőt, megelőzni ezeket a szembekerüléseket, akkor képessé válnak arra, hogy együttműködjenek. És ha mondom, gondold végig, te lennél az Atya Úristen, tehát a Jóisten, akkor melyiket szeretnéd? Ezt az oszd meg és uralkodj elvet, ami van a bolygón, ezt az abszolút mindenféle széthúzást, vagy azt, hogy az emberiség egységesen működjön. Na, melyiket szeretnéd? Na, akkor szavazzuk meg, jó? De közfelkiáltással. Ki az, aki azt szeretné, ha ő lenne az Atya Úristen, hogy ez az oszd meg és uralkodj legyen, akkor azt kiáltsátok, hogy én. Senki nem kiáltotta, jó? Na most, hogyha te lennél az Atya Úristen, ha szeretnéd, hogy egység legyen, ki szeretné azt, hogy egység legyen? Hát egyértelmű, nem? Na most gondolod, hogy a jó Isten annyira sötét, és most finoman fogalmaztam, hogy ő mégis a széthúzást szeretné. Érted? Neked melyik jobb, ha párkapcsolatban együttműködtök, vagy ha széthúztak? Ha a család együttműködik, vagy széthúz, melyik a jobb? Nem csak párkapcsolat, gyerekek, szülők, stb. Melyik a jobb? Együttműködnek, nem? Egy közösségben melyik a jobb? Hogy a közösség tagjai széthúznak, vagy együttműködnek? Akkor szerinted? Egy emberiség esetén melyik a jobb, a széthúzás, vagy az együttműködés? Egyértelmű a válasz, nem? A túlélésnek egy alapja lehet. Az az együttműködés. És nem a hülyeségben együttműködünk, hanem az értelmes dolgokban együttműködni, érted? Tehát mi olyan emberek vagyunk, akik sokkal, de sokkal többre vagyunk képesek, mint amit hiszünk magunkról. Honnan tudsz egy változást elérni ebben a kérdésben? Tehát addig, ameddig az ember nem először hiszi, majd később tudja. Amíg ez nem fogalmazódik meg az emberben, hogy mi egy kettős lények vagyunk. Egy olyan lények, akik látszólag, ugye, testből állunk, látszólag. Hiszen az érzékszerveink, mind az öt, a testet érzékeli, nem? Tehát ránézel valakire, és látod, nem? Megszólal az illető, akkor hallod is, vagy mit tudom én, szösszem valamit, és akkor meghallod. Oké. Okay. Mit tudom én, meg tudod nyalni, és akkor még ízleled is. Ne? Sőt, meg tudod szagolni is. Ne? De meg tudod tapintani is az illetőt. Tehát az összes érzékszerveddel tudod ezt a háromdimenziós lényt érzékelni. Oké? Okay. És ugye természetes dolog, hogy ez működik, mert ez beteljesíti a hiszem, ha látom elvet. Tehát azért hiszik az emberek, hogy a testből biztos, hogy állunk, mert látjuk. Hát de van egy olyan részünk, amelyik nem fér bele a három dimenzióba. Az egy negyedik dimenziós lény, amelyeket ez az öt érzékszer nem érzékel. Bár vannak olyan emberek,
akik látnak a negyedik dimenzióban. Sőt, van olyan is, már olyan fotózás is létezik, amelyik negyedik dimenziót képes fotózni. És ami azt jelenti, hogy a szellemlényt azt tudja fotózni, tehát a szellemlényt látják. De minden emberben van egy szellemlény. Ezt úgy hívják, hogy lélek. És ez a lélek, ez, mint mondtam, a háromdimenziós lényként, tehát maga a test, a legtöbb ember esetében nem tudja érzékelni. És honnan tudni azt, hogy milyen működésű abban az emberben az a lélek? Tehát nem tudom, tudjátok-e, hogy a lélek az egy értelmes energiát, akik itt tanulnak, tudják. Az egy értelmes energia. Sőt, egy halhatatlan értelmes energia. És van egy nagysága, képzeld el. Tehát minél nagyobb a tudása, annál nagyobb a lélek. De szó szerint értsétek. Tehát ezért például egy nem emberi lényben lévő lélek sokkal hatalmasabb térfogatban, mint egy emberi lélekben, tehát emberi testben lakozó lélek. De az emberi testben lakozó lélek sem egyforma. Sőt, erre még a magyar nyelv kifejez is. Na most, hallottál már olyan szót, hogy nagy lelkű? Mit jelent a nagy lelkű szó? Tehát mi az, inkább úgy kérdezném, mi az alapja a nagy lelkűségnek? Azt mondjátok, hogy a jóság, én még mást mondanék. Szeretet, így van. Annál nagy lelkűbb tud valaki lenni, minél nagyobb benne a szeretet. Világos ez? Na most tehát, ezen az alapon működik. Tehát van bennünk egy olyan lény, ami még egyszer mondom, negyedik dimenziós és három dimenzióval nem érzékeljük. És amikor az ember elkezd tanulni ezekről, és elkezd hinni ebben a lényben, ami bennünk van. Tehát mindenki a sajátjában természetesen, de úgy általánosan is, mint lélek. Akkor onnantól kezdve létre tud jönni benne egy változás. Egy olyan változás, ami addig, míg az ember testben van, addig nem tud létrejönni. Tudod miért? Mert a test az halandó, múlékony. És minden, ami halandó, annak és múlékony, annak lejár az ideje. És ahogy halad az ember, vagy halad az a valami a lejárat felé, mondjuk az adott esetben az ember, annál jobban például előjön benne az a gondolat, hogy mennyi dolgot szalasztottam el. Vagy előjön benne az a gondolat, hogy vajon mennyi van még hátra. És előjön benne egy olyan fajta érzés, hogy elmúlok. Na most, de ez a testre vonatkozik, a test múlik el. Most az ember tudja, hogy benne milyen lélek van. Tehát tudja, hogy egy halhatatlan lélek van, amely sose hal meg. És amely lehet, hogy kimondhatatlan év óta létezik. Annyi éve, érted? Tehát nem tudod kimondani, hogy hány milliárd éve, mert gyakorlatilag a Földön nincs annyi akkora szám. Érted? És benned van egy olyan lélek. De ha mondjuk 1-2 millió éves, az is egy kicsit több, mint a hány éves vagy most, mint test.
Tehát az ember elkezd ezekkel tisztába lenni, akkor rájön arra, hogy például akkor mennyi tudás lehet ebben a lélekben. Jó, az ember hallhat arról, hogy törölték, de csak idéglenesen, nem véglegesen. Mert ide nincs szükség, tehát hogyha gyerek, tehát csecsemő testbe beszülettél volna, nem bírtad volna ki azzal a tudással. Tehát egy akkora rabság lett volna, hogy amit most el se tudsz képzelni. Tehát a lényeg az, hogy gondold végig, tehát mindenek oka van. Tehát az, hogy nincs meg az előző életeidnek a tudása, az most ebből a szempontból részletkérdés. De amikor az ember tudja, hogy van benne egy olyan lélek, amit itt részletesen kifejtünk, hogy milyen lélek van bennünk, akkor az ember elkezd azon gondolkodni, hogy hoppá, hát én lehet, hogy sokkal többre vagyok képes, mint amit eddig hittem magamról. Mert eddig a testben gondolkodtál, érted? És azt látod, hogy a testnek milyen és azt láttad, hogy a testnek milyen korlátozott lehetőségei vannak. De a léleknek a lehetőségei korlátlanok. És mi lenne, hogyha nem a fejeddel tanulnál, hanem a lelkeddel? Ugyanis a lelked az korlátlan mennyiségű tudásra képes. Nem gondolkodtál még ezen? Hogy a lelkeddel kellene tanulni? Eddig oké, hogy a testeddel tanultál, mert ezt tanították az iskolában, hogy ezt így kell, be kell magolni, meg ilyen baromság. Érted? Na most, mi a lélekkel kapcsolatos tanulás? El akartam volna mondani, de rájöttem, hogy ez díjmentes. Hirtelen ráeszméltem, hogy ez a díjmentes rész. Hát ezért majd szerdán beszélünk a nem díjmentes részben, csak írjátok föl, hogy ne felejtsem el. Jó? Szóval a lényeg az, hogy meg lehet azt tanulni, hogy hogyan tanulj úgy, mint lélek. Érted? Ennek feltételei vannak. Ezt még sose tanítottam. Oké? Ez most kaptam ezt az infót. És tudom, hogy ez így működik, mert ezt csinálom. Oké? Jó? És megtanítom. Jó? De nem tanítom meg, akik nem tanulnak itt azoknak. Szóval a lényeg az, hogy itt vagyunk mi emberek, és kiindultunk teljesen abból, hogy hogyan működünk, mint mi anyagként hogyan működünk. És nem vettük eddig figyelembe, hogy van egy olyan részünk, aminek semmi köze az anyaghoz. Az ég adta világon semmi. Mert nem anyagból van. Amelynek nem számít se a hideg, se a meleg, nem éhes, nem szomjas. Érted? Nem számít. Egy okból létezik. Tudod miért? Azon túlmenően, hogy megosztotta magát a Jóisten. Mindegy. Azon túlmenően egy okból. Hogy tudást gyűjtsön. Érted? Tudást gyűjtsön. Ezért létezik. Na most egy ember megtanulja például, hogy a lelkén keresztül hogyan tanuljon, oké, akkor ez egy kicsit könnyebb lesz a tudásgyűjtés. Ha nem, hát akkor elégedjen meg azzal, ami van. Szóval a lényeg az, hogy itt vagyunk mi emberek, és sokkal, de sokkal többre vagyunk képesek, ha ismerjük a tényleges működésünket. És nem csak azt a fajta működést, hogy hogyan szedjük
szedjük ki magunkból mondjuk ezeket a bekattanásokat, amik ugye akadályoznak, mert ugye a legtöbb embernél mit látni? Azt, hogy a teste vezérli, nem a lelke. Tehát a testi vezérlés az az ösztönös működést jelenti. Na most, én nem azt mondom, hogy a testről nem kell gondoskodni. Csak nem mindegy, hogy te vezérled a testedet, vagy a tested vezérel téged. Nem tudom, mennyire voltam világos. Tehát, ha a tested vezérel téged, akkor ösztönlényként működsz. Ha te vezérled a testedet, akkor tudatos lényként működsz, és a tested úgy fog működni, ahogy te szeretnéd. Világos ez? De ha rábízod magad a testedre, akkor nem úgy fog működni a tested, ahogy szeretnéd, hanem úgy fog működni, hogy próbál a test egy olyan fajta működést, hát olyan, mintha egy filmet néznél, és abban ott lenne, ott lennének a szereplők, de nem látnád, és nem tudnád, hogy mit beszélnek. Érted? És látod, hogy ott mozognak, meg ezt azt csinálnak, próbálsz kikövetkeztetni dolgokat, de nem hallod, hogy mit mondanak. Na, a test egy ilyen szerepet játszik a lélek által. Hogy egyszerűen, ha nincs tudásod, nem tudsz a szájról olvasni, érted? Akkor nem tudod, hogy miről is szól a film, érted? Na, ugyanígy működünk mi emberek, hogy nem ismerjük a testünk reakcióit, amivel a lélek próbálja elérni, hogy azt csináld, amit... amiért itt vagy, érted? Na most akkor itt lehet némi ellentmondás azok, akik tanulnak már itt egy jó ideje, hogy ugye küldetésre születtünk, de törlik, mielőtt leszületsz az összes információt, és marad tisztán a szeretet. De, hát akkor hogy van ez? Hogy mégis tudja a lélek, hogy miért születtél. És mi a küldetésed. Hát mert van egy felső iránymutató lény, amely az információt át tudja adni azt, amit ő akar. Világos a lelkednek. És ha te nem vagy képes a lelkedre hallgatni, akkor a lelked a testeden keresztül idézi elő azokat a dolgokat, ami által hát ha kikövetkezteted, hogy mit kellene tenned. Érted? Na most, ha az ember megtanulja azt, hogy a lelkére hallgasson, és ezáltal a testét irányítsa, a testét, és a testének, a szerveinek a működését irányítsa, érted? Mert ezt meg lehet tanulni. Ha ezt nem tanulja meg, akkor az a fajta működés van, hogy a lélek megbetegíti mondjuk a testet, vagy éppen baleset éri a testet. És akkor ezzel próbál üzenni, hogy min kellene változtatni. Tehát, hogy konkrétan mind kellene változtatni. Na most akkor melyik a jobbik működés? Az, hogy a testünk vezérel, próbál vezérelni minket. Oké? Okay? És, de vezérel, mert gondol
végig. Na, most akkor éhes vagyok. Na, most akkor szomjas vagyok, nem? Na, most akkor székelnem kell. Na, most akkor ezt kell csinálni. Na, most akkor azt kell csinálni, nem? Most öltöztes fel, mert fázom. Most vedd köztes le, mert melegem van. Nem ezt csinálja? Hát ez a vezérlés. Tested vezérel. És ez az alapvető vezérlés, amit minden embernél látunk. De nem jobb, ha te vezérled a testedet? Például meg tudod azt csinálni, hogy mit tudom én mondjuk. Biztos csináltad már. Ugye az egy testi vezérlés, hogy na most pisilnom kell. Nem? Te meg azt mondod, hogy jó, akkor még vársz. Nem? És akkor azt mondod neki, hogy jó, akkor még mondjuk 2 órát várnod kell. De nem így tudod, hogy... Nem így. Hanem úgy, hogy nem is érzed, hogy kell. Érted? És amikor oda jutottál, akkor elmész pisilni. Na jó, most már akkor lehet menned pisilni. És akkor elküldöd magad pisilni, tudod? Ne? És ha megnézed, ez egy fordított vezérlés. Nem ő, nem a tested uralkodik rajtad, hanem a te vezérled a testedet. Világos ez? És ez mindenben tud működni. Mindenben. És ez nem korfüggő, ez tudásfüggő. Érted? Tehát gondold végig, hogy nem kell ilyen tudás az embereknek. Tehát az a normális, hogy vezérelje az egész életünket a testünk. Hát az állatoknál működik ez így. Az állatok egész életükben testvezérlésűek. És akkor lehet azt mondani, hú, de frankó nekik. Hát talán nem kéne ezt mondani, nem? Hát én úgy gondolom, hogy az ember azért sokkal értelmesebb lény egy állatnál, nem? És ez csak annyi kell, hogy kezdje el megismerni a saját lelkének a működését. Most gondold végig, ha a lelked meg tudja azt csinálni, hogy megbetegíti a testedet azért, hogy üzenne neked, akkor a lelked meg is tudja gyógyítani a testedet. Világos ez? Nagyon pofon egyszerű. Világos? Mondom, pofon egyszerű. Ha úgy tud üzenni, hogy megbetegít, akkor ha te jól akarod, hogy ez működjön az a test, akkor a lelked meggyógyítja. Világos ez? De most kérdés ez, hogy akarod-e, hogy jól működjön, ez a kérdés? Vagy az a jó, sajnálnak? Nem? Hát mert vannak olyan emberek, hogy azért betegek, hogy sajnálják, nem? De különben a kutya sem néz rájuk. És akkor meglátják, jaj, szegény! Kipanaszkodja előtte természetesen magát, hogy ezt mondják. Jó? Tehát gondold végig, hogy Tudás. Ezért vagyunk itt. Tehát nem a testünknek kell tanulni, a lelkünknek. Érted? A lelkünknek. És az emberek megtanulnak olyan dolgokat, amivel könnyebbé válik az életük, akkor az annyit jelent, hogy a problémák nem kötik le az idejüket, meg az energiájukat. Vagy a probléma nem köti le az emberek idejét, meg az energiáját? Hát dehogy nem. Ha most gondold végig, ha egy embernek kevesebb a problémája, akkor több az energiája, több az ideje. És ha már nincs problémája, érted? Akkor még több az ideje másra, ami fontosabb, mint hogy egy problémával szöszmögjön. Érted? Tehát nem kell, hogy az emberek olyan dolgokat tanuljanak, ami az életükre megoldás. Hogyne kellene? Hány ilyen hely van,
amely kortól, nemtől, vallási vagy politikai nézettől függetlenül tanít ilyenekre embereket. Hol látsz ilyet? Hol? Milyen szervezetnél? Jó kérdés, nem? Na most egy ilyen helyre hívunk benneteket, jó? Egy olyan közösségbe, ahol az ember jól érezheti magát. Egy olyan közösségbe, ahol elismeréseket adhatsz, kaphatsz. Egy olyan közösségben, ahol beteljesítheted önmagadat, ahol egy olyan dolgot képviselünk, amit úgy neveznek, hogy aranykor. Tehát nekünk van egy közös küldetésünk. Ez a közös küldetés, hogy az emberiséget bevigyük az aranykorba. Az aranykor egy elnyomómentes társadalmi forma, ahol az embereket nem kell az orruknál fogva vezetni, hanem mindenki tudja és teszi a dolgát. Tehát tudja, mi a dolga, és teszi a dolgát. És nem kell halálra dolgozni az embernek magát, hogy megéljen, mert nem, olyan, hogy pénz nem fog létezni. Szóval egy olyan társadalmi forma, ahol nincs semmi olyan működés, ami gátolná, hogy az emberek együttműködjenek. Tehát egy ilyen társadalmi formába kell elvinni az emberiséget, de ez még mindig csak egy átmeneti korszak lenne, mert nekünk nem az a feladatunk, hogy itt aranykor legyen, hanem az hosszú távon, hogy minél több ember hazamenjen. Mi az, hogy haza? Hát most azt hiszed, a hazád az az otthonod. Tudod, hol az otthonod? Az a bolygó, ahonnan jöttél. Az a naprendszer, amiből jöttél. Az az otthonod. Érted? És nem mindenki ugyanarról a bolygóról jött ide a Földre. És nem mindenki ugyanabból a naprendszerből jött ide a Földre. De neked van egy olyan otthonod, ahonnan jöttél, ahol most kiküldetésben vagy. Hoztad a kiküldetési nyomtatványodat? Szóval kiküldetésben vagy. De haza kell menni, érted? És az, hogy mennyi idő alatt mész haza, az a te felelősséged, te feladatod. Érted? De megéri, mert az egy elnyomómentes társadalmi forma, honnan jöttünk. Érted? Csak az a baj, hogy van, akik ezt már elfelejtették. De akik itt tanulnak, nem felejtettétek el. Csak a kinti világból elfelejtették. Elfelejtették azt, hogy honnan jöttek, és hova kellene tartani. És nem tudunk másként oda tartani, csak akkor, hogyha képesek vagyunk az együttműködésre. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Mindenkinek jó tanulást kívánok. Ha még nem tanulsz, itt várunk szeretettel. Kérdezd meg az ajánlódtól, hogy hogy lehet itt tanulni. Szeretlek benneteket, sziasztok! Hú, ez aztán izgalmas volt. Ezek ugye? Után nagyon nehéz megszólalni. Köszönjük szépen Telecsik Miklósnak. Ez egy díjmentes előadás volt, de rengeteg információt kaptunk, és tényleg elgondolkodtató, hogy valóban mennyire fontos az, ami itt nálunk igazából megkapható a második részben, a tanításban. Tudsak egy pár kérdést. Civil foglalkozásod? Hát eredendően vasesztergályos voltam, az már régen elmúlt. Most afelé törekszünk, hogy teljesen a PPH-ból, szervezéssel foglalkozunk. Honnan jöttél? Gyuláról. Családi helyzeted? Van egy feleségem és egy lányom. Miért kezdtél a Nyílt Akadémiánál tanulni? Találtam egy... 6 évvel ezelőtt találtam egy hirdetést a Facebookon, rákattintottam, és felkeltette az érdeklődésemet. Így kezdődött. Aztán rájöttem, hogy már rég ezt kerestem, bár azért volt bennem tamáskodás az elején, de egyre érdekesebbé vált, és hát ugye itt maradtunk eléggé, itt ragadtunk egy életre. Eddig mit adott neked a Nyílt Akadémia ember és életjobbító kócs képzései? Röviden egy teljesen új életet, sokkal magasabb szintű
életet, megint csak ezt tudom mondani, egy csapatot, új kapcsolatokat, felújított kapcsolatokat egymással is, meg mindenkivel, és egy teljesen másfajta látásmódot, ami még mindig alakítás alatt áll, és úgy látom, hogy ez még csak fokozódik, és olyan akkora magasságban vagy, amit még el sem tudunk képzelni, olyan látásmód lesz ebből. Ez így van. Mit tanácsolsz másoknak? Hát most egy kicsit így belevágnék én is a lecsóba. Ugye sokat beszélgetünk úgymond véletlenül, vagy szerencsésen emberekkel. És mindig furcsálom azt, hogy olyan emberek mondanak véleményt a PPH-ról és Szedlacsik Miklósról, akik soha nem voltak PPH-s rendezvényen, és soha nem találkoztak személyesen Szedlacsik Miklóssal. Legalábbis azért is, mert én magamban indulok ki, hogyha valakire kíváncsi voltam, akkor elmentem, megálltam előtt, azt megnéztem. És olyan véleményekkel vannak róla, olyan határozott véleményekkel, hogy még majdnem határozottabb, mint az enyém, pedig hát én itt vagyok 7 éve. Ezen én el tudok csodálkozni. Szóval mindenkinek azt tanácsolnám, aki ül otthon, és mondjuk nézi az adást, vagy nézi a YouTube-on az előadást, hogy jöjjön el, és győződjön meg személyesen, hogy valójában milyen egy irodai előadás, milyen egy szeminárium, ugye azt már csak tanulóként. De hát meg kell győződni, nem otthonról okoskodni, már bocs. Ki kéne próbálni, hogy miről van szó. Ez így van. Egyébként is a fele, vagy több, mint a fele az okoskodásnak, ugye az félelemből van, mindig azt lehet érezni. Tehát azok okoskodnak otthonról, akik félnek eljönni egy ilyen helyre és megtapasztalni ezt az egészet. Köszönöm szépen. Szívesen. Én jövök? Civil foglalkozásod, Ibolya? Eredendőleg kereskedem, itt végeztem. És honnan jöttél? Gyuláról. Családi helyzeten? Egyre boldogabb házasságban élek. Miért kezdtél el a Nyílt Akadémiánál tanulni? Hát itt nagyon sok mindent el tudnák mondani, de nekem most az jött föl, hogy igazából bátran élni. Nekem most ez az szó jött, vagy jó ízűen? Bátran jó ízűen. És félelem nélkül élni. Mert igazából gyerekként tényleg nagyon jó ebben a világban lenni, azt tapasztaljuk, és aztán ahogy nőttünk föl, kikerültem az életben, dolgoztam, és hát rájöttem, hogy ez a világ, ez nem is olyan, mint amikor gyerekként éltem, és problémáim lettek. És rájöttem, hogy hisz, amit eddig én tanultam, akár az iskolában, vagy akár amit éppen a rágasz fülemtől kaptam, persze ők a legjobbat akarták adni, de mégsem tudtam az életben érvényesülni. Én tényleg nagyon vágytam arra, hogy bátran éljek. Aztán jöttek már utána párkapcsolatban, házasságban problémáink. Voltak nagyon nagy anyagi problémáink, mi benne voltunk egy nagyon nagy adósságban. Hitelt vettünk föl, és hát én ezt nem kívánom senkinek. Amikor már elértél valamit, és aztán csak úgy kihúzzák a rólad. Persze nem húzták ki. Persze nem húzták ki. Csak az mert, esély volt meg rá. Mert volt nekünk, vagyis van nekünk egy mesterünk, Szedlacsik Miklós, aki elmondta, hogy mit csináljunk. És csodálatos volt. Ha én nem tanultam volna itt, akkor én azt a lépést nem mertem volna megtenni. De megtettük, mert én akkor már hittem benne, és tudtam, hogy ő a legjobb megoldást adja nekünk. És rájöttem, ha csak olyat csinálok, amit tudok, sose leszek annál több, ami vagyok. Tehát változtatni kell. Persze a változás nem könnyű, mert meg kell találni azt a utat, vagy azt a helyet, ahol megkapod ezt, hogy azt a tudást és módszert, amivel helyre tudod hozni az életben való problémáidat. Én azért kezdtem el, mert problémáimra kerestem megoldásokat. Nagyon sok helyen voltunk, de sehol nem kaptuk meg azt a tudást, azokat a módszereket, és azt a mestert, aki valóban ő egy olyan tanító, aki azért van itt, hogy nekünk embereknek sokkal-sokkal jobb legyen. És ha valaki a mai világban nem látja, hogy erre nagyon nagy szükség van, akkor én szoktam mondani mesterünk, hogy nem ebbe a világban él.
változtatnunk kell, mert nehéz lesz. Mit tanácsolnál a másoknak? Még ott van az a kérdés, már ebből volt szó. Azt valóban, amit te is elmondtál, hogy valóban mi azok az emberek vagyunk, mondjuk nekünk másképp, nekem másképp volt, mert először a párom kezdte el, és utána hallgattam, vagyis hallgattam én is a képzéseket, és nekem első, ami megfogott, az a Szedlacsik Miklós volt, aki azt mondtam, hogy ő valóban egy hiteles ember. Ő, amit tanít, úgy él. És én azért elolvasgattam a véleményeket, de azt mondtam, hogy már akkor végül is tudtam, hogy ezek a vélemények nem igazak, amit róla írnak. És aztán be is bizonyosodtam. Tehát az, hogy gyere el, hallgasd meg, és valóban ismerd meg, hogy milyen is Szedlacsik Miklós. Adjál magadnak időt, mert az itteni tudás, amit kapunk, idő kell hozzá, hogy átlásd ezt az egész rendszert. A másik pedig valóban az, hogy ahhoz, hogy változzunk, ahhoz kell egy rendszeresség. És kell az a rendszeresség, ami itt van, hogy itt minden szerdán, vasárnap képzések vannak, és enélkül rendszeresség nélkül nem fog változni az életed, ha nem foglalkozol mindig vele. Nem vagy benne, nem fogsz tudni változtatni a problémáidon az életeden. Kell a rendszeresség, ami itt megvan. Úgyhogy én azt mondom mindenkinek, hogy jöjjön el, meg itt végül is a tandíjról most nem volt szó, de olyan a képzés ára, ami megfizethető. Ha erre nem tudod, nem tudsz pénzt szállni rá, akkor már bajban vagy. Gyertek és próbáljátok meg, mindenkinek azt üzenem. Hát mindenkinek megköszönöm a részvételt. Köszönjük Szedlacsik Miklósnak a rendezvényt. Köszönjük szépen, és mindenkinek nagyon sok sikert. És köszönjük, hogy házigazdák lehettünk.